Ez is aranyos nézve. Röpködnek még azok a videók? Szállítani őket, úgyhogy kérem, hogy álljanak föl, és akkor nem sokára jönnek majd a technikai személyzet tagjai, akik elviszik majd ezeket a padokat. Hölgyeim és uraim, Beatrice élő koncert, tehát hamarosan egészen 10 óráig akkor érkezik majd a Megasztár 6-ból Szakos Andrea, illetve Radics Gigi. Majd lesz egy Veracruz zenekar élő koncert, aztán retro party egészen hajnalig. Mindeközben pedig DJ fesztivál, aminek mondom már is a részleteit. A Régi Malom és a Vajas közötti területen a Kalocsai Paprika Fesztivál egyik kísérő rendezvénye, a DJ Fesztivál Andrew Boy-jal, Pat Duff-al, James Cole-al, Shabammal, Linda Kaisszal, Gabriel Aquarellel, Andrew Beat-tel, Daniel Stormmal, Fekivel, Creatorrel és a B2 Brigade-del. Ez tehát a mai este kínálata, rengeteg zenével és reméljük, hogy nagyon-nagyon jó hangulattal. Az időjárás úgy tűnik, hogy kegyes hozzá. Semmi. Patika, válogassák, tudod? Mint a kisgyerek a cukorboltba. Nem már! Csipszi! Csiga, elefánt, bagoly, béka. Mikért kültös kalácsot? Csipszike? Nem szeretettek? Viszki van hozzá. Ez agyamra megy a zene. Hát nem hiszem el. Ezt az alkoholista bandát. Most hát próbáljuk meg először a valiékat. Azok éppen a esztikének küld. Na halló! Na hol vagytok? Egy, kettő, három, négy, öt, hat, nyolc, kilenc, 10, 11, 12, fő és ének. Egy, kettő, egyes, kettős, egy, kettő, három, négy, öt, hat, hét, nyolc, 10. A létező. Hé! Egy, kettő, három, négy. Hé! Egy, kettő, egyes, egy, kettő, három. Garolják nekik egy sor. Egy, kettő. Állítsák a karét. Érzésem, ahogy ilyen volna. Tessék? Most anyának. Kikért? Az neked nem jó. Álljon a korlátra. Tehetsz ebből itt nyugodtan. De ott nézd meg, mekkora ember van. Akartok bejönni? Akartok bejelni, vagy nem akartok bejelni?
Nagyon is a szép estét, hölgyeim és uraim, szevasztok! Szia, Kalocsa! Hát nagyon-nagyon szépen köszönjük a meghívást. Reméljük, hogy mindenki meg lesz elégedve, a legjobb nótákat fogjuk játszani, jó? Mindenki itt van, aki eljött? Hát ez a lényeg. Azok a boldog szép napok, te nem tudod. Azok a boldog szép napok, te nem tudod. Azt hiszem, hogy egy vadonatúj dallal folytatjuk itt a Paprika Fesztiválon, hiszen azt mindenki megjegyezheti, hogy vidámság és rock and roll, nem? Vidámság van, rock and roll van! Hát nem látjuk azért most az RTL-ban az X-faktort, a Ferő milyen nagy hülyeségeket mond. De legalább megmondja, mikor azt mondja a kislány, hogy most akkor mi legyen? Hát mi lenne, mész szépen kifele. Ennyi, ilyen egyszerű. Vagy a másik, ugye volt egy másik is a múlt évben, nem, azelőtt való héten volt. Hát azon is nagyot nevetgéltünk, mikor azt mondtam, hogy nem mondom meg, mit mondtam, nézzétek meg, nem? Hazamentek még azért
Az interneten meg lehet nézni. Na, azt kell tanuljátok, hogy vidámság és rock'n'roll, 3 és... Majdnem egyszerre van. Kapjunk be egy paprikát, az hadd menjen. 3 és... Hoppá!
Egyenesen, hogy 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás. Most a kezeden is. 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás. 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás. 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás. Azt hiszem, ez volt az egyik leghíresebb dalunk. Hölgyeim és uraim, engedjék, hogy ennek a kitűnő zenekarnak minden egyes tagját bemutassam a gitároknál. Magasvári Viktor! Kérem szépen előre, hátulról, mögülre. Onnan udvarol a gitárnak, onnan akar. A basszus gitároknál Laci Fecó! A doboknál Nagy Hunor Attila! Engem ismertek, én még Csehszlovákiában maradtam, amit én vagyok a Karel Gott, magyar hangja. Na, egy olyan dallal búcsúzunk, amit mindenki ismer. 1985-ben írtam még egy testvér zenekaromnak, és a dalt mindenki ismeri. Azóta is az összes lakodalomban játsszák, hát ez egy ismert dal. Hadd kérjem a gitáros, hogy itt. Kérem a kezeket. Ez az. Hadd legyen ez a buli, nagyon jó. Én elkezdtem, de neked kell folytatni. Ha nem, akkor mindenki kap a fenekébe egy erős paprikát. A tornát is kérjem a kezeket. Nem lazsálunk. Hátul is a kocsmába. Figyelj! Nagy magányokban. Na szóval, kedves egészségünkre itt a kocsmába, ahol ingyen ehetünk, ihatunk, mindent csinálhatunk. A viszki meg a pálinka folyó belétek, a Totya számlájára. Egészségedre, Totya! Mekkora volt labda? De mi várunk rá. Hát itt ülünk a teraszon. A BK-ban. Igen. Te hol vagy? Harmadik körnél tartunk. Aha. De hol vagy? Ó, hát már régen. Kivel vagy? Ki hogy gondolja? Hát Gékkal. Ja, jó. Mi ma itt vagyunk a BK-ra. Harmadik kör. A harmadik körnél tartunk. És az Ági nem fér be a kocsiba. Hello. Egyedül van. Le fogok merülni. Jön mindjárt. Király, lemerül. Azt mondja, nem a hányadik körnél tartunk, így nyugodtan. Ígyunk nyugodtan. Attól még kiadtunk. A kamera Lehet a következő? De csillagom, nem lehetne, hogy ebben az évben lábamat hasimogatni? Hátam is nagyon jó. De nem ez Hát a fiú lambadáz a kájbeküzé. basszus. Nem látom semmi. Szar erősz. Húzatok arra? Nem bírja ki. Megölök az életet. Nem áll. Nem áll. Egyáltalán nem. Nincs most.